Őt egészséget, kedves bajtársak! Ezt a Gavel Game Raptoromese szolgálatra jelentkezem, és hát a mai nap folyamán a The Precinct nevezetű játéknak a demóját fogjuk kipróbálni, ugyanis végre elérhetővé vált Steamen. Az igazság, hogy én a játékot azt nagyon vártam már, hogy érkezzen. Ugye ez egy ilyen sandbox, bűnügyi, detektíves, nyomozós, rendőrös játék lesz, ugye, mint ahogy a címe is mutatja, ugye a körzet. Úgyhogy lesz itt oltós üldözéstől, autós üldözéstől kezdve minden. Úgyhogy elég izgalmasnak ígérkezik maga a játék. Ugye ez a 80-as évekbeli feeling, ígér maga a game, és hát úgy kell elképzelni szerintem körülbelül, mint a régi GTA-t, hogy tehát ilyen felülnézetes sztori, csak annyi, hogy nem bűnözők leszünk, hanem éppenséggel rendőrök. Ugye magyar nyelv egyelőre nem támogatott, és gépigényét tekintve Intel Core i5 12400, vagy az AMD Ryzen 5 5600X, 16 GB RAM, RTX 3060, vagy pedig az AMD oldalon az RX 6600 XT, és 8 GB szabad hely. Úgyhogy szerintem kezdjünk is bele, mert mondom, tehát én nagyon vártam magát a gémet, hogy mikor érkezik, és hát szerencsére érkezett hozzá a demo, úgyhogy ti is el tudjátok érni. Szerintem, hogyha megtetszik, töltsétek le. Ha nem hallottatok pedig róla, akkor remélem, hogy ezzel felkeltem az érdeklődéseteket a játék iránt, ugyanis mondom, én szerintem így a videók alapján, meg amit olvastam, nekem nagyon megtetszett maga az ötlet. Úgyhogy szerintem csapjunk is bele, és akkor lássuk, hogy mit tartogat ez a kis demo számunkra. És aztán reméljük, hogy minél hamarabb érkezik, és nagyon meg fog nekünk tetszeni, és meg fogjuk vásárolni a játékot, és csapatni fogjuk vele. Oké. Nyomjunk az F betűt, igen. Hát ugye ez a város. Ugye pre-alpha, tehát demo verzió. Azért jól néz ki, tehát szerintem már most is jól néz ki. Ugye a zenét levettem, úgyhogy valószínűleg itt van valami zene. Ott ment egy rendőrautó. Welcome to Averno City. It may look peaceful from here, but trust me, it's rotten to the bone. That's where we come in. Averno's finest. We swore an oath to protect this city, to look out for the citizens walking those streets below. There's bad guys, and there's good guys. And then there's us, all balancing on a knife edge, fighting each other just to survive. But it's a fight we're losing, and everybody knows it. We're understaffed, underpaid, and overworked. Worse than that, we got targets on our backs, and every low-life punk and thug thinks they can take aim. Heck, a few of us might even deserve those targets. Not all of Averno's finest are that fine. We got our fair share of rot, too. What good is an oath of honor if you got no honor to betray? But me, I believe in the badge. That chunk of metal means something. And hey, some days the good guys come out on top. But most days not so much. All the while, the fight rages on. The lucky ones get a flag and a plaque. The unlucky ones get a flag and a 21-gun salute. Why do we do it? Truth is, for some of us, it's all we know. But for others, it's in our blood. Király. And they remain at large. Chandler, Sayers, you're covering downtown. Keep 'em peeled. These guys are no joke. You got it, boss. All right, I know you're dying to get out there. Can't wait. But before you all charge into the blue, I want to introduce you to our newest tender lamb fresh out of the academy. Bah! Where's Bo Peep when you need her? Yeah, I could tell you where she was last night. This officer graduated from the academy at the top of his class. Yeah, that and 50 cents will get you a cup of coffee. And Nick Cordell Jr. What? No way. will obviously have some big shoes to fill. Jesus, what the... Seriously? They assigned him here? Kowalski, if I may, I don't have to tell anyone in here about the late Chief Cordell.
his stellar record, the respect you had for him, his untimely death. I especially don't have to tell Recruit Officer Cordell, who's lived with it every day of the last 5 years. But there is one thing I do want to remind you of. Every single one of you took an oath to protect this city, its residents, and your fellow brothers in blue. That's what matters. I don't care what your last name is, who your daddy was, or who you hang out with on your day off. Our worth comes from what we do, not who we know. I want you to welcome Officer Cordell, but I'm not asking you to take it easy on him. On it. Or hard on him. He's a cop, just like you, just like me. We're the ones out there making the hard choices, and those choices are what make us who we are. And Cordell, you're gonna have to learn the streets and the precinct the same way these mooks did. Are we clear? Yes, sir. Crystal, sir. Absolutely, sir. Thank you, officers. Watch Commander. Appreciated, Chief. Sergeant Kelly, Yeah, boss? the rook's with you. I pulled the last one. Why do you think I'm giving you this one? Because I did something in a past life? You did something. I'll alert the media. All right, squad. Let's get out there and make Averno City proud. Yes, ma'am. Time to pound pavement. Come on, Rook. Let's go for a drive. Na, hát meg volt a kis reggeli eligazítás. Ugye? Van itt sokkoló, meg pisztoly, meg tonfa. Igen. Let's go clean up the streets. Szerintem nagyon jó a grafikája az egésznek. Shift-tel tudunk sprintelni. Be tudunk jönni bármelyik irodába. Tudunk beszélgetni az emberekkel. Ha? Most egyébként nem tudunk csinálni semmit. Jó, kövessük a idét. Hoppá. Eléggé. Az egeret majd még lehet, hogy állítani kell. Oké. Welcome to the ACPD, kid. Time for our first mission. Sustenance. But, you can... Oh, and, don't worry about the fellas. They like to act... Oké, mi vagyunk az újoncok, úgymond. Van az utcán élet. Az igen, milyen... Azt a mindent mekkora sokkoló az. Oké. VS, igen, Space. Oké. Hogy kapcsolunk szirénát, az az I bet első. you learn all kinds of fancy driving at the academy, but for now, let's just take it slow and steady. Don't want to scratch the paint job on your first day. Swing by the hot dog stand in Chinatown. There's a parking bay there. Hé, Mónika! Figyelj már oda, mit csinálsz? Oh! Ezt azért még vannak ilyen akadásszerűek. Good job, rookie. Time for some chow. Köszi! Azt mondták, hogy jó vagyok. Tube steak. Breakfast of champions. How'd you take yours, kid? Just ketchup. Clean and simple, huh? I like that. What's the damage, Fareed? Leo, my friend. For you, no charge. Fareed, you old softy. You earn that tip every time, don't you? Breathe it in, kid. Best part of the day. Besides, of course you do. We came up through the academy together. Took different paths when we got on the force, though. He wasn't gonna let anything get in his way. And me, well, let's just say, there it is. Central to all units, bank robbery in progress. Mercer ACB
Ah, Christ on a crutch. Another beautiful moment ruined. Oh well, that's what they're paying us for, right? Jó kezdődik ahogy a játék, tehát így tényleg ilyen eligazítással, akkor kivisz ugye az öreg, hova visz az öreg legelőször? Hát ugye persze, hogy a legjobb kajádás az a városban, ahol ő szerint a legjobb kaját adják, és persze, amikor elkezdtek ugye kajálni, meg a kajáról beszélni, akkor rögtön jön ugye a tipikus riasztás. Central, this is Unit 84, responding code 3. 10-484, be advised, suspects are heavily armed, approach with caution. Okay, kid, you wanted the real deal? This is it. Okay. Reload. Now remember, they get one warning. If they don't throw them down, we take them down. Get ready. Police! Freeze! Drop your weapons! Hold on. Doesn't look like they're gonna give us a choice. Light them up! Suspect KIA. Acknowledged. Roger. Dispatch to 84. Message received. Okay. Elkaptuk. This is Bree Bookman in the ACTV Eye in the Sky, the #1 news chopper in Averno City. We're downtown where police are engaged in a fierce shootout following yet another bank robbery. It's not clear yet whether this is the notorious August gang or... hold on. There's movement at the back of the building. More criminals coming out. They're boarding a vehicle. It's a dark van and it... oh my goodness. Keep it tuned to ACTV, folks. Looks like we're in for a police pursuit. Hát ebből autós üldözés lesz. Suspect vehicle last spotted in Mercer Heights. Aha. Suspect vehicle identified in Fenwick intersection 5. Cruise is back up. Spike strip is ready. He's shooting! Shoot the vehicle! Suspect vehicle identified on Fenwick North Bay. Suspect down. Received. Suspect vehicle identified in Portolo Hill. Let's get some backup here! Ezt a vét amúgy át kell rakni valahova máshova. Suspect vehicle last spotted in Fenwick intersection 2. Suspect is on foot. Roger. Left control, voice order, aha. Freeze! Ah! Get tighter to the suspect! Follow that vehicle! Hé! Hát elkaptuk!
És nem ugyanazon az útvonalon menekülnek. Ez divat! Suspect vehicle was last seen on Springwood. Close the gap, Booch. Hey, Mari! He's shooting. Take a shot if you can. Suspect vehicle identified on Fenwick intersection 3. You're too far away. Jó, hát nem megy a gép. Főnök. Suspect vehicle identified in Fenwick East. Units in pursuit. Stinger is deployed. They've ditched the vehicle. Copy that, 84. 84 to Central. We got a 10-15. Pursuit has been terminated. Copy that, 84. All units stand down. I repeat, stand down. Whew, you did good, kid. Not everyone handles a pursuit like that on their first day. Aha. Oké. Itt nem láttunk semmit. Ez csak egy romantikus pillanat. Jó, úgy demos srácok, de amúgy eddig nekem tetszik. Igen. És tudom mondani a csávónak, hogy izé? Nem. Jó, bevisszük. Gyere, mester! Szórja a pénzt. Aha, így megy a letartóztatás. Come on, Cordell. There's someone I want you to meet. És szépen elviszik. Mean Gene? What's today's major malfunction? Oh, the usual. Misfiled evidence, sloppy dockets, illegible handwriting, contaminated evidence. Cordell, meet Eugene, our evidence guy. Eugene Papadopoulos at your service. Did Kelly... Hey! Thought so. He doesn't tend to lift a finger unless there's a gun drawn or a... We do our best. Oh, I'm well aware of this unit's, limitation. You're a peach, Gene. Never change. Wasn't planning on it. All right, kid. You did good today. But that won't mean a fart in a windstorm tomorrow. I'm out of here. I'll see you in the morning. Unless I die in my sleep. Aha. Most vége van a műszakunknak, ilyenkor kimenőt kapunk, és azt csinálunk a városba vajon, amit akarunk, vagy... Szimplán csak így el fog telni, a nap is kezdődik az új éjszaka. Kezdődik az új nap. Morning, Cordell. Tidy work yesterday. Keep that up and you'll be leaving Kelly in the dust before he even has time. Love you too, Kowalski. I know we dropped you right into the thick. What she means to say is that parking ticket... Come on, Kelly, you know that isn't true. This... Check your handbook for the violations to look out for. Há?
Igen. Na hát itt van bőven handbookba cucc, hogy mi hogy van. Let's see what Averno City has in store for us today. Amúgy, és aki nem látta az Újonc című sorozatot, és tetszik az ilyen rendőrös film, ez körülbelül picit úgy arra hasonlít nekem. Egy picit úgy csipkelődnek, megy az eligazítás, kimennek, jönnek a balhék, a bulik. Most menjünk ki, büntessünk meg embereket. Let's go find some parking violations. There are 6 different parking violations to look for. Blocking a hydrant, parking in the opposite direction of traffic, too close to a crossing or on the sidewalk. Oh, and of course, parking in the no parking zone. Oh, and don't forget expired parking meters. Just be sure a vehicle is parked illegally before issuing a ticket. You can't take it back. Ah, here's one. Can you see what parking violation this bozo is committing? Ez. Good job. The handbook shows all the violation types. Come on, let's check some parking meters. Hát ez komoly. People are allowed to use parking bays until the meter expires. When you inspect the meter, 0 minutes remaining means it has expired. It's worth checking the meters at bays that are in use. There's a lot of people who don't like to pay their dues these days. Is it expired? Give him a ticket. Hey, you're getting the hang of this ticketing. Hát ez kész. Csinálni kell ilyen izéket. Ez nagyon jó. Follow Kelly. You'll come across different crimes as you walk your beat. You could be issuing parking tickets one minute and chasing an armed thug the next. My advice, be prepared for anything. Fogadjunk, ez is ráállt a járdára is, az lesz itt a probléma. Will you look at this? Write them up. Aha. You're a natural. Let's carry on. Got eyes on a vandal. Go handle it, kid. Vandal at work in my patrol sector? Copy. Ó, még az pisztollyal megyünk oda, mint hogyha nem tudom, mekkora bűnöző lenne. Van, tudunk így, hogy a vandalizmus. Mit kell vele csináljunk? Várjunk csak. Vandalism only warrants a fine, rookie. Aha. Hát, hogy mondja, hogy... Don't let them go. You need to issue a fine. Excellent. That handbook will help you stick to the rules. We should check for any more spray can bandits nearby. Graffiti is a type of vandalism, and only warrants a fine. Picasso there surrendered as soon as he saw us, so we didn't need to arrest him. That said, some criminals like to try their luck. They might throw a few punches, or they might take off. Both of those are arrestable offenses. Even if the initial crime only warrants a fine, once a perp commits an arrestable crime, you gotta make the arrest.
Később akkor mindenkit, izé? Aha. Ez is itt hújkálja azért. Látlak ám! Get your baton out, partner. Haló? Hát ez levert, mint vak a poharat. Hey, take it easy. Hát biztos, hogy be foglak vinni. Milyen vandalizmus? Hát megütött. Call an escort unit to take our suspect to the precinct. Let's walk back to the station, but keep our eyes peeled. Hogy ilyenkor csak ők jönnek és kész, aha. És akkor elviszik. What's the problem? Hát igen, ez egy jó kérdés. Control 1039 in progress. Hát a néni az átmászott a kerítésen. Tehát őt nem érdekli. Elütötte a bácsit és átmászott a kerítésen. Nem tudunk ezre mentőt hívni? Ez már nem kell mentőt hívni, ezt bezsákoltuk. Hát akkor most a nénit le kéne tartóztassuk. És akkor, hé, haló, hát vidd el. Vagy nekünk kell bevinni, vagy mi? Oké. Hát de a néném, hát vidd be a bácsit a izébe, a bőribe. Várjunk, volt ugye a V-vel, tudunk parancsot adni, de nem tudunk parancsot adni, mert izé. Hát akkor bekísérjük. Hát akkor bemegyünk gyalog. Hát, hogy most én hagytam ki valamit itt a dolgok közül, de... Vagy hátra kellett volna üljek? Ne? Ezt még egyszer? Let's walk back to the station, but keep our eyes peeled. Ezt most nem nagyon értettem, hogy itt most akkor mi is, vagy hogy is. Deal with this mope, and then we'll call it a day. Get after him! Jó, megadta magát. Low-level arrests are great for your stats, partner. You need to arrest that scumbag for evading. Might as well escort this brain box ourselves.
quit struggling. Ezt itt be tudjuk vinni egyből a rendőrségre. Aha. Na és akkor most a bácsi elviszi. És akkor megint vége van egy napnak. Megtanultunk itt bírságolni, meg ilyenek, csak ez a szállítás, ez a beszállítatással nem boldogultunk. Ott valamelyik folyamatot kihagytam. Report to Chief Office. In any case, we're going to need to keep this quiet. Even he— Got it. Ah, Cordell, come in. I want you to meet Detectives Lee and Ferreira, our top investigators working the organized crime beat. Heard about your baptism by fire at the bank the other day. Yeah, log 200 more like that, and you'll be a real Averno. I don't know, look at him. I think it's good to meet you, Cordell. That'll be all, gentlemen. So, Cordell, it seems your work at the bank the other day turned up a promising lead. A Mr. Michael McKenzie, rich guy, lives in a mansion on the north side. Excuse me, sir. Bird is fueled, ready for wheels up in 2. Martinez, this is Officer Cordell. He'll be with— A rookie, sir? Is this the right time for— It's the right time for you to obey orders, Flight. Yes, sir. See you up top, Cordell. We gotta move. I authorized you on this mission. Jünk helikopterral. Let's go, Rook. We don't got all day. Megyek, nyugi, megyek. Jövök, Csai, várj meg! Igen. Suspect vehicle identified on... Nekünk kell vezetni? Akkor le fogunk zuhanni. Fenwick intersection 6. Suspect vehicle identified in Mercer Heights. There he is. Whoa, he is moving. Hawk 12, maintain position behind target vehicle. You know how to work a spotlight? Keep it glued to the perp and call in backup as you need it. És ugyanúgy tudunk, hogy hívják Suspect valami. vehicle was last seen in Litchfield. Acknowledged backup en route. Steady. Az igen. Ezek egymásnak mentek. Riot van, nem tudok kérni. Spike strip is ready. Call in ground support to catch these guys. Affirmative, backup is inbound. Oké. Calling ground support. Units in pursuit. Stinger is deployed. Suspect vehicle was last seen in Chinatown. Az most jó lesz. Kapta. Acknowledged backup en route.
vehicle was last seen on Portalo Hill. Hát egymást törik össze. We've lost visual. Hawk 12 to Central aerial pursuit has been terminated. Hawk 12, you are cleared to return to command. Oké. Nem biztos, hogy az újoncot kellett volna helikopterezni küldeni amúgy, de mindegy. Not bad, Rook. Not bad at all. Excellent police work, Cordell. Let's hope he gives us something solid. Na, srácok, hát ugye ennyi volt körülbelül a demo, hogy nézem. Ez a fél óra, de szerintem egészen jó a játék, tehát tetszik. Vannak még benne úgy hibák, meg ugye azért még egy kicsit finomítgatni kell. Szerintem teljes mértékben így hozza ezt a rendőrös feelinget, tényleg, hogy így kimész, bírságolgatsz, tehát hogy úgymond megcsináltuk így a tutoriát. Amúgy úgy vettem észre, hogy XP-t meg ilyesmit kapunk, úgyhogy valószínű, hogy fejlődni fogunk, és a későbbiekben tudunk majd egyre több és több eszközt meg felszerelést bevetni. Úgyhogy én mindenképpen ajánlom nektek, hogy szerintem próbáljátok ki, mondom, én ezt vártam ezt a játékot, és nekem most nagyon tetszik, tehát mind a hangulata, a grafikai ügyileg is szerintem ott van, tehát hozza ezt a 80-as évekbeli feelinget, ezt a rendőrös, csipkelődős, viccelődős dolgot. Tetszett az elején az, hogy ugye az öreg egyből elvitt minket ugye kajálni, tehát hogy azért így tényleg hozza ezeket a ilyen amerikai rendőrös filmekben, amiket látsz. Úgyhogy szerintem mindenképpen megéri kipróbálni, nézzetek rá ti is, hogyha eddig nem hallottatok róla, és kommentben pedig várom azt, hogy mi a ti véleményetek. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, ugye külön köszönöm a csatornatagoknak a támogatásért, illetve minden megtekintésért és lájkért. Legyen csodás napotok, találkozunk legközelebb, addig is jógletek, halljali, sziasztok!